Hát, a népesség az úgy látszik, hogy egy kicsikét megcsappant. És már látjuk is, hogy miért. A droidikák bekapcsolódtak a mókába. Na jó, srácok, lebegjetek szépen nekem egyet. Ó, várj, ez izé. Azt hiszi, hogy ő a kemény csávó. Várjál, én inkább egy ramut nyomnék rájuk. Na jó, nem kapcsoljuk be a sütőt nekik. Minden Final Fantasy-ben van egy olyan pillanat, amikor kiderül a nagy igazság, hogy miért megy a harc, meg stb. Az majdnem, hogy a finálé előtt van pont. A Final Fantasy 7-ben mondjuk annyira nem. A 8-ban az zseniális volt az a jelenet, azt annyira bírtam, és annyira beleégett az agyamba. Fú, a Final Fantasy 8-at is végig kéne vinni még egyszer. Annyi, nem tudom, ez legyen mindenkinek a legnagyobb gondja, hogy túl sok a játék és túl kevés az idő. Ennél több, nagyobb gondja ne legyen senkinek se. Na! Fool's Gold! Az ostobák aranya. Na jó van. Hát akkor azt még meggondolom, hogy mivel üsselek le. Hello? A lelkesedéséből mindjárt visszavett tőle egy kicsit. Az igen, mennyit levesz már Ramu. Eszméletlen. Várjál? És adjuk a lézerágyút neki. Wow. Repkednek a számok. Vannak a játékosok, képzeljétek el, akik egyszerűen gyűlölik, amikor látják, hogy a számok repkednek így a harc közben. Jó, hát nem mindenkinek lehet ínyére, vagy nem volt túl jó matekból, és a számokat egy életre megutálta. De... nem tudom, hogy azért miért kell bántani szerencsétlen játékokat, meg nem kipróbálni őket. Hello? Várja? Itt? Nem? Most. Mindjárt meg lesz, mindjárt meg lesz. Nagyon jó. Szerintem a szél az megteszi a többit. Ennyi volt. Enemy is slain. Tüttörő elnézést, bocsánat, csak muszáj őket szétnézni, hogy minden szép, minden jó. Oké. These must be Cyril's colleagues. Igen, ez... You have our thanks, stranger. Na, vannak túlélők. Who are you? Ah, forgive me, my lord. I did not recognize you. You are Lord Rosfield, are you not? És honnan ismertél fel? We are archaeologians tasked with surveying this site. When the echoes appeared, ha mondjuk hülye vagyok, hát az Undying-ok azok védik a rozáliaiakat. We were, for a mercy, able to see our duty to its conclusion. You call that a PC izgató, neked is köszönöm szépen, szia, szia. Might still be alive if you put their safety before your duty. Surely this survey wasn't worth dying for. We are charged with uncovering Ultima's origins. A duty of the highest import, as I'm sure you will agree. And you think your dead brothers would agree with you too? I know they would. They gave their lives for the cause, an honor to which all Undying aspire. Now, to what do we owe the honor of your presence, Lord Marquis? Cyril told me of your work here, and I agree to collect your findings in his stead. I see. That is most kind. Pray, take them then, with our humble thanks. May the Firebird's flame burn ever in your heart, as it does in ours. A tűzmadár lángja égjen szívedben. Áldassék a gyümölcs, az Úr érlelje meg. Meg a többi, meg a többi. I suppose I'd better get this back to Cyril.
Vissza kell vinni Cyrilhez. Na igen, hát ez eddig az a tipikus unalmas mellékület, és menj el A-ból B-be, ölj meg mindenkit, majd B-ből menj vissza A-ba. De ennek is szerintem a lecsapongása lesz a végére, hogy faladja a másikat. Erre mi van? Ja, itt az ajtó, amit most kinyitok, és akkor egy shortcut. Mert egyébként egy karddal, ami éppen van, meg már nem tudom hány rohadt kemény ellenfelet levágtam, nem tudtam volna kinyitni az ajtót. Na igen, erre már jártunk. Ja, azt mondja, hogy ide, tabor? Igen, ide visszajövünk. Alapvetően ugye, amikor privátban játszom, nem szoktam gyors utazni, de itt a időre való tekintettel sajnos muszáj vagyok. Picit meg is töri bennem úgy a hangulatot, de kárpótolnak azok a dolgok, amiket látok, meg tapasztalok. Na, itt a cuccod, egy csomó testvéred meghalt, csá. You are returned, my lord. I collected your colleagues' preliminary findings. Here, take them. Kretov report. Kretovi jelentés. My thanks. I shall study them and inform you forthwith if I discover aught that might aid you in your fight against Ultima. Cyril, your survey party suffered several losses in Kretov. Losses which could have been avoided had the others not chosen to complete their work instead of saving their friends. Were these your orders? No. This was their choice. Every Undying devotes his life to the service of the Phoenix. It is our sole duty. Nem a rozáriákat védik a főnixet. So be it. Even when death is avoidable. My lord, I fear that this is not a point over which it would be fruitful to argue. The Undying have served the Phoenix for countless generations. And your opinion of our methods, however earnest, is not like to change them. We live to serve the Phoenix. Our very order exists for that purpose, and that purpose alone. Cyril, I know that you and your brethren answer only to Joshua, but allow me to offer you a word of advice. It does not further the cause of the Phoenix to have his loyal followers surrender their lives without good reason. Provide your survey parties with an escort, that they might live to do their duty for years to come. Think not only of how you can serve the Phoenix, but how Joshua would want you to serve him. Please. For all our sakes. I thank you for your advice, my lord. If you will permit me to respond, our faith in his grace, Joshua Rossfield, is absolute. And we of the Undying will do what we believe is right to fulfill our duty unto him. As first shield to the Phoenix, I am sure you understand what it means to do one's duty. I do. Then we are of the same mind. And it is my hope that we may continue to do our duty together. A generációk óta védik a Főnixet. Tehát még az előző Főnixet, mert ugye Joshua előtt valószínűleg volt egy másik Főnix domináns is. Mert az egy másik kérdés, hogy milyen időszakonként váltanak úgymond gazdatestet a Eikonok. Ja, szóval, akkor ez megvolt. És akkor még itt egy küldi, ott egy küldi, ott egy küldi, ó, meg. Jó, de ez folytatásos, ez a Blackthornos cucc, igaz? Blacksmith Blues 4. Ó, még azt hittem, már befejeztük egy életre. És hol az Alnix? Oh. Főnix, meg az Alnix. Jaj. Jaj. So Dravost is still standing. For now at least. You can swing a hammer. Itt megint kiborult a Billy, de nem tudom, hogy mitől. Mindjárt kiderül. August az még itt van.
Clive! You're here! And the Akashic? Mostly off to the north still. But I spoke to Doris's scouts and it turns out things are worse than I thought. There's swarms of them out there. Told old Snotty to be ready to seal the north gate. That should buy us some time if we need it. Enough for the villagers to barricade themselves inside their homes at least. Well done. Welcome back. Na, itt van Zoltán. I'd never have guessed, you know. Not if August hadn't let slip. Who'd have thought that the savior of Dravost would turn out to be the realm's most infamous outlaw? Keen to help us out again? I am. Thought you could sneak off without me, did ya? Blackthorn. Oh, what are you doing here? One of the scouts couldn't keep his voice down. Unlike my best mate who didn't think I deserved to know. Zoltan, how long's it been? Long enough for us two to turn into a pair of old codgers, I see. That your idea of an apology? Prick. Don't listen to him. You only did what you thought was best. For the village and that. I did, yeah. But that ain't the whole of it. Vulcan, our master, didn't leave the chiefdom to the two of us. He left it to me. The best blacksmith in Dravost, barring himself, of course. Bloody stupid tradition, in my opinion. If someone's got talent, you should let them practice their craft, not ask them to settle petty feuds and barter for grain. Our master wasted half his life that way. I wasn't about to let that happen to me. So you wasted half of mine instead. You're what Dravost needed. Under me and my precious ideals, this place wouldn't have lasted a year. So I left to devote myself to the work and spare you lot the consequences. I may be a selfish prick, but I only did what I felt I had to. What you had to do was your duty! Even if it meant we all starved? Enough. This is no time for bickering. You can finish beating each other up once Dravost is safe. Fine. I've said my piece anyway. Yeah, so have I. Sorry, Clive. I shouldn't have stuck my nose in. We're short enough on time as it is. Still, give us a mo, would you? I need to get my head straight before any of them Akashic try to bite it off. Engedjetek ki, ma szétverem az akassikokat. Az előbb vertem le egy kurva nagy sárkány, menni fog. Zoltán, aki nem csivari? Ja, ez Witcher. Igen, most mi van? You, ready for the off then? Na, menjünk. Úgyse tudom nagyon mit csinálni. We can't afford to waste any more time. Right you are. Might be worth having one last word with the scouts, though. Don't want any nasty surprises, do we? Oh, and Blackthorn, you and Zoltan might be better off staying inside the... Akashic on the move. Ajaj. How close are they? Within sight of the walls. And there are more coming up from the mines. Bányákból What was I jönnek. saying about nasty surprises? They'll watch right over us if we stay out in the open. We're pulling back behind the gates. Good idea. Get yourselves inside, but keep your weapons handy. Understood. I'm prepared to fight if I have to. Well, let's hope you don't. That's our job. Once the scouts are inside, order your men to barricade the gates. No heroic last stands, you hear me? No fighting at all if you can help it. August's right. I've seen what Akashic beasts can do to armor. The people here are tough and willing, but they ain't equipped to face what's coming. I'm going out there. Start work on the gate as soon as I've left. I'll give you as much time as I can. And if they kill you? You evacuate. But it won't come to that. I promise. You'd better be right. Take good care of Dravost till I get back. Leave it to me. And give those things what for, yeah? Ugye az íteres területre ugye másnak nem lenne
Jaj, egy bikuci. Már is? Tehát semmi előjáték? Már is dur bele szárazan keményen. Oké. Hello! Hát akkor ismerkedjetek meg a centrifugámmal. Az a baj, hogy izét nem fogja felemelni, a bikucit. Nem baj. Te azt üsd vissza ezt a jó szágot. És vissza is ment. Nagyon jó. Jöhet a Főnix. És amikor a Főnixet benyomja, egyébként olyan durván megy fel a limit break. Oké. Aztán most a bikára úgy rámehetünk. Hopp. Mehet a halálcsillag. Mindjárt meg is lesz ez a jószág, figyelj. Ja, mert meg is döglött? Jó van akkor. Ratskorpiók. Ja, és már jönnek a kaspók, hallod. Ilyen kicsit szívósabbak. Na, hello. Hát én tudom, mit nem bírtok. Például a fagyot, ahogy azt én sem mondjuk. Egyből haltak. Ezt ketté vágtuk szinte. Istenem, ezek a trifidek még mindig jönnek. Felemelte a kis mancsait, fenyegetően, figyelj már oda. Az mi ott? Nem mi az a nagyon nagy szárnyas pulyka? Ó, egy griff. Vagy griffin. Feltehetően nem a Peter, na mindegy, akkor... Az szép volt. Na akkor kapsz egy kis halálsugarat. Valamit nagyon rosszul csinálok, mert nem sárga a szám. Vagy a számok. Kapja a pörgést. Kapja ezt is. Így van, és akkor még egy ilyet be kéne neki nyomni. Hopp, ez minden volt, csak jó, nem? Oké, ezt szétcsapjuk most már. Limit break-kel. Meg az csak kellett. Na itt is lesz valami, vagy? Nem, itt lesz valami nagyobb még. Az mi? Ó, ezeket már hiányoltam, ba meg! Jaj, tipik Final Fantasy ellenfelek, de ennek van valami kiméra, na. Cecca. Igen, ilyen sárkánykígyó cica. Pikkely cica. Ajajajajajajajajaj, na várjál, ezt picit át kéne gondolni a taktikát. Ezért nem lesz ám jó. Hello. Tudod mit, egy kicsit megcsapok árammal, azt hiszem azt szereted. Bazd, és benyomom ezt a izét, nem baj, most már akkor kapja. Mert... Ha ez meg ki... Na jó van, eltakarodsz most már. Anyád. Jó van, csapjuk, ha még van. De hogy ki van tesítve ez a cica, hallod? Nem ilyen szálkás, mint egy kárászraj. Te komolyan mondod, hogy a Kratos kiméra lenne, akkor így néz neki nagyjából. Talán így. Nem, még mindig nem elég neki. Ennyi. Ho-ho, mit kapsz te most? A sütőt. Mindenki kedvenc sütőjét. Még egyet. És zutty. Nagyon lassan megy le a HP-je. Jó, most lefagyasztjuk. Betesszük a frigóba. Kapja a halálsugarat. Most nagyon kapja.
62 000-et ment le a HP-ja, amíg aludt. Aha, azt hitted mi? Ajajajajajajajaj, na várja. Jó, van, limit break-kel elintézzük a többit. Ja, ennyi volt, elnézést. Elősütött gyors fagyasztott bundás kígyó. Kb. Igen. Kb. Így elős állt a menü. Na, zsír. Te milyen pockos, hallod? Kecske feje van kígyónyakkal. Did I miss any? És mi lenne, ha lemennénk a bányába egy kicsit? You're still in one piece. I slew as many as I could. As many as I could, he says. The old bleeding lot, more like it. Well, almost. Only almost. Yeah, one or two did try to sneak over the wall, but we got the bastards, don't you worry. Good. Though you do know, more will come in time. In time, yeah. But we can think about them later. Let's get you back inside. Hogy buli lehetett, ahol ezt összehozták. Ja, hát van görög mitológia, azt hiszem. A kimér az tényleg az milyen? Mert ugye a Final Fantasy-nek nem csak ilyen saját kitalált lényei vannak, azok úgy is néznek ki egyébként, mint a Mogul, vagy a Chocobo. De rengeteg mitológiai lényt használnak. Hát ugye a skandináv mitológiában ugye ott van maga Ódin. Például aztán vannak minotaurusok. De a görög mitológiából is vannak. Ja, a görög mitológiából vannak a minotaurusok. Tehát azért, hogy mondjam, nem csak saját kútfőből hoztak a japánok dolgokat. De itt most tényleg ennyi? Itt most tényleg ennyi. Menjünk visszadumálni. Hello, Frisco. Zoltán. Sid! You're even more fearsome than your reputation. Enough to give those Akashic monsters nightmares. I almost felt sorry for the wretched things. But mostly, I felt grateful. Dravoged won't forget what you did today. I'm afraid I've only delayed the inevitable. There's no getting rid of that ether flood. Meaning that any living thing which stumbles into those mines will end up clawing at your walls again. And that's if the flood don't spread. If it does, well, I hate to say it, but the village's days are numbered. That may be, but we're staying just the same. With ether floods springing up all over, it's no less safe than anywhere, and more importantly, it's our home. We'll fortify the gates to the north, and I'll see that they're guarded day and night. All right. Then we'll give you a hand shoring up those defenses. Szia, Frenzy, Platina, szép As for estét! you, Blackthorn, that's twice you've turned up when Dravos needed you. So, thanks. I shouldn't have Na, ezek még a végén stayed összejönnek. and I shouldn't have left without talking it over with you first. Too bloody right you shouldn't. Though I doubt I'd have listened. I always envied you. How you made everything look so easy when, for me, it was anything but. You leaving gave me the perfect excuse to hate you. And from that day on, I never once stopped to wonder what it would have been like if you'd stayed. But what you said earlier, it was true. You'd have been the death of this place. Finally, something we can agree on. I hope you see the sense of it eventually. You kept this place alive. Alive, perhaps. Wealthy even, but Dravoj isn't what it once was. Our work used to be the pride of Dalmekia. Now, we churn out the same rubbish day after day because it's easy and turns a profit. It's not about the craft anymore. I wouldn't send my sons to war wearing the shit most of our smiths are making. I've kept working, honing my skills, trying to lead by example, but no one sees the point. The average castle apprentice has as much passion for the craft as our current lot. Come back to us, Blackthorn. Remind Dravosht what a true master blacksmith looks like.
I'll even man those bellows of yours if it means we can work at the same forge again. That's a kind offer. Kinder than I deserve. And I wish I could accept, but I'm needed elsewhere. Bezony, bezony. There's people who trust their lives to my steel, and I daren't let them down. Fair enough. But that doesn't mean I couldn't visit from time to time. Let's see if we can't rekindle this town's passion for the craft, shall we? I'd like that. Just be sure to tell Snotty to let me in the next time I come calling, yeah? Knowing him, he'd let you in anyway. Szia Zoli, hali. Blackthorn. The master smith turned outlaw, back in my good graces. I never thought I'd see the day. I'd say that went pretty well, wouldn't you? Even better than I'd hoped. Sid, I've got something for you. Egy olyan kard, amivel ketté tudom vágni a holdat. És ezzel mit tudok csinálni? A token of our lasting gratitude. But I'm of a mind to make you a far grander gift. Designs for a certain sword have been passed down from chief to chief for generations. Now hold on, Zoltan. There's a reason no one's made that blade in centuries. There's not been a craftsman equal to the task. I'll admit your cinders make Ez most a legópébb fegyvernek az elkészítéséről beszélnek? But the engravings on that thing are enough to make a jeweler cry. And they're not just for show, either. Have you forgotten what brought you back to Dravozd in the first place? A certain ring? I knew I'd never surpass you with a hammer and tongs. So I turned my hand to a different kind of metalwork. Between the two of us, I'd say we're the equal of any master craftsman ever to have graced a forge. You know what? I think you might be right. Clive, you wouldn't mind if Zoltan came back to the hideaway, would you? He's more than welcome. As long as he can keep our secret. Right. Zoltan, get your tools. We've got a legend to forge. Wow. Olyan kardot konstruálnak nekünk, srácok, hogy az... Még Luke Skywalker is megnyalná érte a tábortüzet. Na. Elvileg akkor itt meg vagyunk. Na mi újság, srácok? Zoltán, igen. Pontosan a fő kovácsot Zoltánnak hívják. Ott van. Dicsőség kopaszkutya. És kondi. Meg légkondi. Meg koldi. Na, appájtam, valami nagyon rosszul sült el. Istenem, az ilyen... Nem tudom, hogy ebből nem tudunk kigyógyulni, hogy de most itt maradok órákig, ezek ugyanúgy órákig itt állnak. Na jó, mindegy, hagyjuk. Nem csak az a baj, hogy 2001-ben azért a Shenmue 1-ben meg tudták csinálni, hogy minden NPC-nek van otthona, van munkája, közlekedik a városban, elmegy A-ból B-be, bevásárol, meg ilyen hülyeségek. Itt eltelik 20 év és semmi. Olyan láda! Goblin coin. Na jó. Következő cucc, ahol megyünk, az... ez folytatás, igaz? Even weirdest... Aha. Ja, az utolsó ízét meglátogatni. Oké, ezt csináljuk. Kovács Zoltán. Így van, vörös néz. Kovács Zoltán. Na várjál, itt már... Jaj, várjál, oda le kéne... Nem. Erre egyenesen ott át és ott. De kéne egy csakabó. Ambrózia. Lassan lehet, hogy nekem el kell mennem egy nagyon-nagyon-nagyon rövid szünetre. Sok kóla kezdi megtenni a hatását. Na, vágtassál már, te csatacsirke, hát. Aha, ez lesz az a ponty.
Az igen, még bombájuk is van, na várj egy pillanatra. Ezt azért nem tudom felszedni, mi nem hát. Na jó. Lebegjetek szépen elfele innen. Főleg a jó gombot nyomnék, de... Na várj, a bombára izét kell nyomni. Te figyelj, takarodj már bele a twisterbe! Hát, úgy. Oké, megfagyasztottuk kellőképpen. Most ez kurva jó lenne egyébként a bomba ott bent. Hopp. Rosszat nyomtam, nem baj, ez is jó. Jó, rohadt jó lett volna, hogyha aha, ezt csinálta volna ott bent is. Hogy megnő, aztán felrobban. Az a gömb, az nekünk nem kell. Jaj. Micsoda, miért hívom Whiteheartot Ambrósiának? Mert minden ló keszeg és minden csokobó Ambrósia. Édes. Nem is értem, miért pont a Witcherrel hasonlítjátok. Az nem is emlékszem, ez kinek a küldetése volt, hogy 3 ilyen ruint, az fel kellett, biztos valamelyik kutató csajszínak volt a Deliver the Spider Owen, ja nem csajszínak volt, de már megvan kinek volt. Oké, ez megvan. Na akkor jövünk Dalin Millba. És akkor itt fogunk egy kicsikét tevékenykedni. A mellékküldetésünk ott van. Hát már megint a helyi Aladint kell megszólítani, beszarok. Minden út oda vezet. Na srácok. Na akkor folytassuk ezt a kis kalandot. Megyünk akkor a bagdadi tolvajhoz. Mondom valamit, hogy Aladin meg Nathan Drake-et egybegyúrták volna, úgy néz ki ez a lubor. Clive! To what do I owe the pleasure? I just wanted to see how the town's been faring since you brought everyone together. Since we brought everyone together? Together? Ez a szó engem már üldöz. Hétvége óta together engem üldöz. And firmly at the helm. Our stores are full, and the bandits still too disorganized to raid them. Just as the good Lady Jane and Lord Underhill intended. Are you a lord? Lubor's going to be one too. They're going to make him the Lord of Dalimil, because of how he stopped all the grown-ups from fighting. It's the mayor of Dalimil, dear child, and the vote hasn't taken place just yet. But if the people wish me to lead them, I shall. And my first act will be to build a school so that menaces like you two learn not to interrupt your elders. Speaking of menaces, there may be a rather worrying one just over the horizon. May there indeed. I'm afraid the example Conrad and Natalie set in putting aside their differences and presenting a united front might have caught the bandits' attention. And they might have elected to take a similar approach. They have formed what one could call a League of Outlaws. And they grow more organized by the day. But we'll fight them all off just like last time, no matter how many of them there are. Won't we, Lubor? Of course we will. If we continue to work together, we can overcome any challenge we choose to face. The longer we avoid facing this one, the more difficult it will be. Until the only way to overcome it might be to run for the hills. Our best hope is to nip these efforts at organization in the bud. By finding those ne'er-do-wells who have yet to join the cause, and ensuring that they never do. Perhaps a certain Lord Underhill might be willing to lend us his aid once more? How could I refuse? Thank you, my lord. Megint el kell játszani azt a szerepet, mint korábban. I have him stationed by the desert gate, receiving and collating reports from my scouts. Such an amenable soul. He reminds me of you. I'll go and speak with him. Jó van, bepriózzuk. Johnny Silverhandet mindenbe. What's the difference between a lord and a mayor? That
That's easy. One of them swings a sword, the other forges them. Az igen, ez nem egy vicces találós kérdés volt. A league of outlaws. Sounds like we have some competition. A Lines in Sand erre. Tényleg azt még a Cyberpunkot is el kéne egyszer kezdeni, gyerekek. Na az érdekes lesz. Viktor? Mennyi a vektor, Viktor? Ez a megfordulás érdekes volt. I did. Then I came back. I've developed something of a fondness for the place. And having worked so hard to see it saved from one fate, it would seem remiss to abandon it to another. A sentiment Master Lubor certainly isn't shy about exploiting. Hence my doing his bidding yet again. You're not the only one. What does he want you to do? He asked for my aid in putting down the bandits. And he said that you might be able to help me find them. Then you've come at just the right time. I was on my way to speak with Conrad about how to organize our forces. There are more camps in the vicinity than we can safely strike at once. But we must strike together, and we must strike soon at as many camps as we can. We can't give this league of theirs time to rally its forces. All right. Which camp shall I take? There's one upriver. Just out there, across the dunes. Leave it with me. Na, megvannak a banditáknak a koordinátái, és megyünk le mészárolni őket. Várom a Death Stranding befejezését, hogy mehessek a Cyberpunkkal, sajna mostanában kevés idő van a játékra. Hát igen, erről pont beszéltem, hogy annyi játék lenne, amennyit nyomnék, csak kevés az időre. De ez legyen a legnagyobb gondunk az életben, komolyan. Mindenkinek ez legyen a legnagyobb gondja, hogy kevés ideje van a hobbijára, és más nagyobb baj ennél ne legyen. Mi volt az a... Látjátok, ilyen kis csokobó nyomok. Mert ugye Ambróziának olyan szép nagy termetes van, de itt valami kis kölyök csokobó ízés. Az ott meg mi az ott az? Hagyjatok békén, hagyjatok békén. Ha ezt meglátogatom, mi ez itt, ez a lény itt fönt? Jaj, szalamandra, ba meg, hagyjál békén. A Death Stranding után kiüresedést fogsz érezni magadban, nekem hetekig nem volt kedvem mással játszani. Nem volt ilyen? Nem, az a tipik nagyon jól leső, hát igen, kiüresedés, talán így lehet nevezni azt. Nekem a hetekig nem, de azért úgy megemésztett rendesen. Van ilyen érzésem, de cseppet sem fogom bánni, eleve nem az a hollywoodi tündérmese, az biztos, a Death Stranding minden, csak nem az. Jó, hát be kéne fejezni a Baldur's Gate 3-at, a Cyberpunk DLC érkezése előtt lehetetlen küldetés nagyjából, igen.